Sziasztok! Ez itt a Koda Hangszer volt hangszermustra videósorozatának következő része. Ez alkalommal szeretnék bemutatni nektek a Cortec házatájáról egy fantasztikusan jól sikerült hangszert, amelyet közösen a Zandberg céggel, egy legendás német, kifejezetten basszusgitár, majd később gitárgyártásra specializálódó céggel közösen hoztak létre. Ez a Cort Arona modell. A kezemben látható gitár egy 5 húros kivitel ebből a típusból. Pár szót mondanék a hangszerről. Mocsári körisből készítik a testét, jávorfából a nyakát, rózsafából a fogólapot. Ez egy aktív-passzív hangszer, tehát a hangerő, potméter egyetlen mozdulattal kihúzzuk, vagy betoljuk, kihúzott állapotában passzívan üzemel a hangszer, betolt állapotában pedig aktívan. Ehhez tartozóan van egy kétsávos ekvalézer, magas és mély kiemeléssel, valamint egy panoráma, amellyel a két hangszedő között tudjuk variálni, hogy valójában melyik is dolgozzon. Nézzük meg, hogyan működik ez a gyakorlatban. Ha a gitár esetleg felkeltette az érdeklődéseteket, akkor gyertek be hozzánk bizalommal. Választható a mellettem lévő kivitelben is, tehát 4 húros, illetve amin látszik a faerezet, egy ilyen lakkozatlan, gyakorlatilag csak pácolt faanyag, testanyaggal készült modellben is. Gyertek el hozzánk! Sziasztok!